Kedves érdeklődő, köszönjük érdeklődését, köszönöm érdeklődését. Az iskolát szeretném bemutatni, és talán avval kezdem, hogy jó magamat, Böti Miklós a nevem. Én alapítottam ezt az iskolát itt Magyarországon azok után, hogy több mint 30 évig gyakoroltam ezt a filozófiát. Sydneyben, Ausztráliában voltam tagja ennek az iskolának. Az iskolával kapcsolatban jól azt talán érdemes megemlíteni, hogy több mint 70 évvel ezelőtt kezdődött még Angliában. Azóta több mint 70 ilyen iskola működik világszerte. Ezek egy ilyen laza hálózatban működnek. A hálózat azt jelenti, hogy kapcsolatban vagyunk egymással, és mindannyian az Advaita filozófiát és a szokráteszi dialektikus módszert alkalmazzuk. Hogy mindez mit jelent? Advaita, szanszkrit szó, nem kettősséget jelent. Gyakorlatban ez azt mondja, hogy a teremtő, a teremtés és a teremtett egyén vagy dolog nem három különböző, hanem egy egység. Ennek az intellektuális vagy ontológiai tudata teszi lehetővé, hogy a lehető legjobb, legigazabb életet élje az ember. Ennek a tudatnak a hiánya az, amitől a legtöbben szenvedünk, az elszigeteltség és a surlódások és akadályok és a nehézségek mindennapi életét. Tehát az iskolának a feladata az, hogy rávezesse a résztvevőt, a hallgatót erre a tudatra, ennek a tudatára. Hogy ez hogy történik? Csoportos foglalkozás, általában kisebb csoportok, ilyen 10-15 ember. Van egy előadó, az előadó felvázolja a filozófiai vezérfonalat, és meghívja a résztvevőket, hogy közös, egyirányú törekvéssel megvilágítsák a kijelentett törvényt, igazságot, tanácsot, a nagy filozófiákból kelet és nyugaton található nagy hagyományokban történt kijelentéseket. Ezáltal tudjuk alkalmazni itt a mindennapi életben. Tehát az első lépés ezt meghallani, a második lépés ezt értelmezni, idehozni a mai viszonyokba, és a harmadik lépés megtalálni azt, hogy tudjuk ezt alkalmazni a mindennapi életben. Itt van egy alapvető szabálya az iskola működésének, és ez pedig az, hogy se el ne fogadd, se vissza ne utasítsd az itt elhangzottakat, hanem vidd át gyakorlatba. És a te egyéni gyakorlati tapasztalatod fogja tieddé tenni az adott tétel igazságát, valóságát. Dogmamentes. Minden lehetősége a bölcsességnek, a tudásnak bennünk rejlik. Velünk született, minden egyénben. Az iskola maga Budapesten 2002-ben kezdődött, bejegyzett non-profit közhasznú alapítvány. Az iskola működtetése teljesen önkéntes alapon történik. A diákok vezetik, szervezik az iskolát. Iskola valójában nincs. A diákok az iskola. Mi vagyunk az iskola. Minden résztvevő és minden oktató. Az oktatók maguk is a résztvevőkből, a diákokból kerülnek ki, akik már több éve gyakorolták és tanulmányozták a filozófiát, az Advaita filozófiát.
Az iskolában való részvétel nem követel meg semmiféle előzetes tanulmányt, képzettséget. Nincs életkorhoz kötve, nemhez kötve, valláshoz kötve, bőrszínhez kötve, semmihez. Ami itt történik, ez minden ember mindennapi életének egy alapvető szükségessége. Egy olyan dolog, ami helyre, egyensúlyba hozhatja az életünket. Egyensúlyba hozhatja, mert általában ez az alapvető fontosságú része a létnek, az életnek, ami kimarad, mert kenyeret keresünk, karriert építünk, gyereket nevelünk, szórakozunk, síelünk, öltözködünk, borotválkozunk, tehát átoljuk a testet, tápláljuk az elmét, így vagy úgy, de hogy a lelki utat, hogy az igazi lényünkkel, létünkkel való kapcsolatot megteremtsük, megismerjük, felfedezzük, a mindennapi érvényességbe bevezessük, ez az a spirituális munka, törekvés, amit ez az iskola nyújt. És erre mindenkinek szüksége van. Azért, mert a bölcsesség, amit itt bölcsességnek nevezünk, az a tudás, ami egy igaz és boldog életet tesz lehetővé.